A szülő dolga nem az, hogy egész életében fogja a gyerekek kezét, hanem az, hogy megtanítsa önállónak lenni. Mert egy gyereknek előbb-utóbb le kell válnia a szüleiről. Saját lábra kell állnia, és meg kell kanolnia boldogulni az életben. Ez nem könnyű, se a szülőnek, se a gyereknek, de ez az életrendje. Régen ez valahogy természetesebb volt. A fiatalok hamarabb beleálltak az életbe, dolgoztak, felelősséget vállaltak. Nem volt ennyi kapaszkodó, hát megtanultak magukban bízni. Ma meg sokszor azt látom, hogy nehezebben mennek ezek a dolgok. Több a segítség, több a lehetőség, mégis kevesebb az önállóság. Pedig a szülő akkor nevel jól, ha egyszer már nincs rá szükség, ha a gyereke megáll a saját lábán, és nem fél attól, ami előtte van. Mert az életet nem lehet helyette lejönni. Arra neki kell képesnek lennie.